Nagyvárad vára Európa egyetlen késő-középkori ötbástyás erődítménye, a mai Romániában található. A település neve is a kisvár jelentésű régi magyar főnévből, a Várad szóból ered. A 11. és a 13. század között a helység vára még csupán földcsáncokkal, palánkkal, részben kőfalakkal, faszerkezetű bástyákkal ellátott erőd volt. Ez az erősség azonban a tatárjárás során a várossal egyetemben szinte teljesen megsemmisült. A 14. században egy szabálytalan alakú, hatszöghöz hasonló középkori vár épült a helyén. Ez már tornyokkal, várfalakkal és erős kaputornyokkal rendelkezett. A 16. századi Közép-Európában bekövetkezett hadászati politikai változások megkívánták egy a kor hadászati követelményeinek jobban megfelelő erődítés meglétét Váradon. Ezért az erdélyi fejedelmek a hadépítészetben leggyakorlottabb itáliai hadmérnököket alkalmazták. Ők tervezték meg az ötszög alaprajzú, új olaszbástyás, sáncokkal övezett késő reneszánsz épületegyüttest. A modern, füles bástyának is nevezett típus alakjánál fogva sokkal hatékonyabbá tette a várvédők munkáját. A vár két periódusban épült fel, előbb a külső védőöv, majd a belső ötszögű várkastély. A török veszély közeledtével János Zsigmond, Erdély első fejedelme kezdte az erődöt a kor legfejlettebb erődépítészeti ismereteinek megfelelően átalakítatni. Már uralkodása alatt elkészült a csillag alakú külsővár királyfia bástyája. A művet később Báthori István folytatta. A lengyel királyi trónt is megszerző fejedelem a kor jeles itáliai várépítőjét, Ottavio Baldigárát hozatta a városba. Ekkor épült fel az aranyos, a csonka és a veres bástya, illetve a fapalánkos földbástya is. Ez utóbbit Bethlen Gábor fejedelem erősítette meg 1618-ban. Az ő felkérésére kezdte el 1621-ben Giacomo Resti, a nagy hatású észak-itáliai építész, a belső várban található reneszánsz stílusú palota építését. A koncentrikus körökben felépített védelmi rendszer fő erőssége a vársánc volt, ahová a helyi patakot is elvezették, hogy kívülről védje a falakat. A második Rákóczi György megbüntetésére Erdélybe vonuló törökök csak 46 napnyi ostrom után árulással a sánc vízét elvezetve tudták bevenni a várat 1660-ban. A viharos sorsú erődítmény belső vára a Habsburg uralom időszakában a 17. és 18. században további épületekkel bővült.